Sziasztok! Mai Photoshop videómban a sminkeléssel fogunk megismerkedni a digitális smink felvitelével. Nem győzöm hangsúlyozni, hogy mielőtt nekiállnánk a sminkelésnek itt a Photoshopban, ez ugyanúgy működik, mintha élőben festenénk a saját arcunkat, hogy a minden apró kis bőrhibát eltüntetünk és bőrlágyítást is végrehajtunk. Ebből a fényképből indultam én ki egyébként. Tehát ilyen volt a lány úgymond smink nélkül, illetve bőrlágyítás nélkül, és ilyen lett, amikor már végrehajtottam az egyéb eljárásokat, amit már az előző Photoshop videóimból megismerhettetek. A szemfestékek gyönyörűvé varázsolhatják az arcot, olyan ez szerintem, mintha a különböző színekkel és árnyékokkal kísérleteznénk, így megtudhatjuk, hogy mi az, ami jól áll nekünk, anélkül, hogy mondjuk élőben tényleg összemasszatolnánk az arcunkat. Hát akkor kezdjünk is neki. Ugye én már itt különböző eljárásokat végrehajtottam, de fontos mindig, hogy az eredeti háttérképünkről készítsünk egy másolatot a Ctrl-J billentyűk lenyomásával. Én ezt már megtettem, egy összeolvasztott réteget hoztam én most létre. Új réteget fogunk létrehozni, és fontos, hogy az összhatásmódot a normálról állítsuk át Multiply-ra. Most itt a színválasztóból válasszunk ki számunkra megfelelő színt. Szerintem mi most bármit kiválaszthatunk. Egyébként én maradok most mondjuk egy ilyen kis lilás színnél. Ezzel fogunk festeni. Válasszuk ki az ecset eszközünket. Fontos, hogy lágy szélű legyen, és maradhat 100%-on, és a flow érték is maradjon 100%. Beállítjuk a megfelelő ecset méretet, és egy kicsit befestjük itt is, és itt is. Nem kell megijedni, el fogjuk tüntetni ezeket a kilógó részeket. Most fontos eldönteni, egy kicsit még így kijövök, fontos eldönteni, hogy a szemet nagyítani, vagy kicsinyíteni akarjuk. Hogyha nagyítani akarjuk a szemet, én ehhez a rétegemhez hozzáadok egy fehér maszkot. Ha nagyítjuk a szemet, akkor a sötétebb árnyék az mindig a szem külső zúg felé legyen, tartson. Különben ez az eljárás ugyanúgy működik, mintha élőben sminkelnénk magunkat. Ugyanúgy kell a Photoshopban is. Ugyanúgy játszunk a színeket. Így nagyítottuk a szemet. Ha pedig egy kicsit szűkre akarjuk zárni, akkor mindjárt megmutatom, hogy az milyen. Egyébként itt most a maszkon nyugodtan bármit csinálhatunk. Így pedig, ha ebbe a belső szemzúgban hagyjuk a sötétebb színeket, akkor így fogjuk egy kicsit szűkíteni. Szerintem ezt a szemet érdemes egy kicsit nagyobbá tenni, úgyhogy visszafestem egy kicsit. És úgy maradok, hogy a külső szemzug legyen. Egy kicsit ki. Kisebbre vesszük a méretet. Kitisztítjuk a szemet. Ezért oda ne menjen. Ha ezzel így megvagyunk és megvagyunk elégedve, mondjuk még egy kicsit itt a szemöldökből én kiszedem, akkor most egyszerűen fontos, hogy a rétegen álljunk, ne a maszkon, illetve, ha ez így teljesen megfelel nekünk, úgy,
Akkor ezt a réteget egyszerűen összeolvasztjuk az apply layerrel, vagyis hogy megnyomjuk az egérnek a bal gombját, itt a láncikonra kattintunk apply layer mask, és így egybeolvasztotta a maszkunkkal együtt. Most megnyomjuk a Ctrl U billentyű parancsot, a hue saturation párbeszéd ablak megjelenik, és itt a csúszkás segítségével természetesebbé tudjuk tenni a sminkünket, a saturation értéket lejjebb veszem, illetve itt a hue értékkel bármelyik szint nagyjából be tudjuk lőni, ami nekünk tetszik. Ez így szerintem megfelelő marad. Igen. Most pedig fontos, hogy egy újból hozunk létre, hozzácsatolunk egy maszkot. Tehát ezt kell lenyomni ahhoz, hogy új maszkot hozzunk létre a Vad Vector Add Vector Maskra. És én egy kicsit még talán kicsit így korrigálok, kijavítom. Ez így megfelel, és akkor most én megint elfogadom ezt. Most akkor hozzunk létre szemtust. Szintén adunk hozzá egy új réteget. Multiply az összhatás. És itt a színválasztóban kiválasztunk egy sötétebb színt. Ezzel fogjunk tust húzni a lány szemhéja fölé. Kicsit keményebb ecsetet választunk, keménység az maradjon nulla. És egyszerűen húzunk egy ívet a szem fölé. Tehát egy szemhéj tust fogunk húzni lényegében. És ugyanígy megtesszük a másik szemmel is. Ehhez is adunk maszkot, hogy az esetleges hibáinkat ki tudjuk javítani. Nem fog ilyen maradni. Úgy. Oké. Ezt is elfogadhatjuk. Apply layer mask. És most ugyanúgy előhívjuk a Ctrl-U parancs segítségével a Hue Saturation párbeszéd ablakot. És a csúszkák segítségével természetesebbé tesszük a kontúrvonalat. Még egy kicsit saturation értéket kicsit feljebb toljuk. Oké gomb. Illetve itt még a layers oldalon egy kicsit a rétegnek az átlátszatlanságát lejjebb toljuk. Ha túl erősnek érezzük a szemhéj festéket, szintén ugye itt az opacity átlátszatlanságon lehet javítani. Ez így szerintem teljesen megfelelő. Ha megvan a szemhéj festék,
illetve a kontúrvonal, még egyébként nyugodtan vihetünk fel mást színt is itt a szemzug környékére, illetve a szemöldök vonal alá valami világosabb színt érdemes kipróbálni. Ugyanúgy működik új réteg, ez is multiply az összhatásmód, és kiválasztunk valamilyen világosabb színt itt a színválasztóból. Kicsit valamilyen sárgásat. Ecset, normál mód és light szélű. A 3-4 színnel is festhetünk. Ez mindenkinek az ízlésére van bízva, és ugyanúgy maszkot adunk hozzá, és nyugodtan lehet festeni. Mondjuk érdemes egy kicsit itt a belső. Annyira nem. Egy természetes vonalakat ad. Különben. Kicsit javítunk. Így. Úgy össze is olvaszthatjuk. Apply layer mask. Ctrl-U. Igazából itt csak két-három ablakkal kell kombinálni, és teljesen természetes sminket kapunk, mintha egy profi sminkes sminkelte volna ki, anélkül, hogy ugye észrevennék, hogy úton munkáztunk rajta itt a Photoshopban. Fogadjuk el. Szerintem ez megfelelő. Esetleg még egy kicsit az opacity értéken csökkentünk, hogy ha ez megvan, érdemes itt a szemhéj festék részt egy csoportba tenni, kijelöljük a Ctrl billentyűt nyomva tartva, klikkelünk, és ezt egyszerűen megfogjuk, és a csoportra húzzuk itt a Layers panel alján, el is nevezhetjük mondjuk szemfestéknek. Ha ezzel megvolnánk, akkor érdemes a lánynak a szempilláit is kihangsúlyozni. Kétféle eljárás van, illetve nagyon sok itt a Photoshopban. Lehet egyenként, szálanként szemöldököket beültetni mondjuk a pen eszköz segítségével, de létezik egy sokkal egyszerűbb eljárás. Ehhez egy új réteget hozunk létre, maradhat normál módban, 100%-os átlátszatlansággal működjön. És itt a vezérlősávon az ecset eszközünk mellett van ez a kis festéktartó, ecsettartó dobozka. Innen kiválasztjuk a megfelelő szempillákat, hiszen itt a Photoshopban ez könnyen elérhető, illetve számos weboldalról lehet letölteni szempillákat. Mondjuk, ugye érdemes azt is megnézni, hogy a lánynak ilyen félig csukott a szeme, illetve egyenes tartásban van a szempillája, ezért szerintem érdemes kiválasztani ezt. Ez ugyanúgy működik, fontos még egyébként, hogy a háttérszín az fekete legyen, mert akkor mondjuk sárga lesz a szeme, ha az előtérszín sárgán van megadva. Beállítjuk ugyanúgy, ahogy az ecsetnél működik, itt is be tudjuk lőni a megfelelő szempilla nagyságot. Ugye ez fordítva van, ez a szempilla,
Ezért nyomunk egy Ctrl-T-t a Free Transformot, kiválasztjuk a Flip horizontál lehetőséget, és akkor már is a megfelelő irányba került ez a szempillánk. És akkor itt nagyjából eltaláljuk a megfelelő irányt. A Shift billentyűt lenyomva tartjuk, és így húzunk, illetve alakítunk a szempillán, akkor nem változik az arány, tehát megtartja az arányokat a Shift billentyűt lenyomva tartva. Ez még annyira nem tökéletes, ezért a jobb gombot megnyomva válaszoljuk a Warp lehetőséget, és egy kicsit tűrjük, igazítsuk a megfelelő méretre ezt a szempillát. Szerintem ez megfelelő. Enter lenyomásával elfogadjuk. Távolra megyünk. Ez teljesen ideális. Új réteget hozunk létre, ismét. Érdemes egyébként a rétegeket elnevezni, hogy bal felső szempilla, jobb felső szempilla, hogy ne kavarodjunk össze, ha már ilyen sok rétegünk lesz, mint nekem. Itt is a jobb szemnél beállítjuk a megfelelő méretet. Itt nem kell most a Free Transformot használni, hogy megfordítjuk a megfelelő irányba, hiszen a Photoshop ezt az irányt ajánlotta föl. Free Transform most azért kell, hogy hozzáigazítsuk egy kicsit a lány szeméhez. Jobb klik Warp. Ops, jobb klik Warp, mondtam, úgy, és beállítjuk a szemet. Pillanat, itt még egy kicsit kilóg, ezt beljebb kellene húznom. Shift billentyűt lenyomva tartva egy kicsit kisebbítünk a nagyságon. Szerintem fogadjuk el, hogy ez így megfelelő. Nyomjunk egy OK gombot. Jó, egyébként a rétegeken majd később módosításokat is lehet végrehajtani, ha mégsem tetszik az eredmény. Egy kicsit gyéra a lánynak az alsó pillái, érdemes ezt is egy kicsit feltuningolni. Itt a Photoshopban létezik olyan, hogy alsó pillák. Talán ezt megnézzük, hogy ez mennyire passzol. Elfelejtettem, itt is új, minden egyes réteg az új rétegre kerüljön minden egyes lépés, akkor lesz ez a megfelelő. Kicsit megfelelő méretűre rakjuk. Ez az ablak most egy kicsit nem kell. Annyira tökéletesen nem akarom megoldani, mert rengeteg időt venne igénybe. Egyébként és a Warpot segítségül hívjuk, és oda csúsztatjuk, ahova kell. Free Transformal, meg egy kicsit azért kisebbítünk. Ne legyenek olyan óriásiak. Ha ezt úgy érezzük megfelelő, fogadjuk el, megint új réteg, és kiválasszuk a jobb szemhez az alsó pillákat, beállítjuk a megfelelő méretet, még egy kisebb, úgy, lenyomjuk az egér gombot, bal gombját, majd Ctrl-T, vagyis Free Transform, megfelelő irányba mozgatjuk a pillákat, szerintem már megint egy kicsit nagy lett, úgy,
jobb klik, warp, és egy kicsit oda gyűrjük a pillákat. Ezt egy kicsit érdemes így lejjebb venni. Fogadjuk el, okéra. Egész jól néz ki. Érdemes egyébként, ha az alsó pillákat is feltettük, akkor az alsó pillára duplán kattintani, és válasszuk ki a Drop Shadow lehetőséget, mert egy kicsit ilyen vetett árnyékot ad, még természetesebbnek fog tűnni az egész szem, tehát a jobb szemre is teszünk egy kicsit. Oké. Talán egy kicsit a visszaveszek a átlátszóstlanságból. Ez így megfelel. Elfelejtettem egyébként mondani, hogyha visszamegyünk ide a szemfestékhez, és mondjuk itt vagyunk, a külső szemzugnál, már állítom én az ecsetemet, hogy ne legyen zavaró. Szóval itt vagyunk a külső szemzugnál, nekem ez a négyes rétegem. Itt is lehet még az árnyékokkal játszani, illetve hogy meddig menjen ki a szemhéj festékünk. Duplán kattintunk, és lenyomva tartjuk az Alt gombot, majd az Underlying Layer-nél megfogjuk ezt a kis csúszkát, és lejjebb megyünk, és akár itt is lehet különböző fokban, hopsz, fontos egyébként, hogy itt csak az egyik kis fül mozogjon. Úgy, és akkor ugyanúgy a oké. Ugyanúgy a másik oldalnál is ezt megtehetjük duplán. Ezt időközben elfelejtettem mondani, de semmi sem késő. Ezt is egy kicsit lejjebb vesszük az Alt gomb lenyomásával, nyomunk itt is egy oké gombot, és ugyanígy itt a sárga résznél is egy kicsit korrigálunk, és szintén nyomunk egy oké gombot, erre már nincs is szükségünk. Úgyhogy visszamehetünk most a szempillák. Szempilla, szemfesték kész, most akár szintén új csoportba tehetjük, megfogjuk, lehozzuk a csoport részre, és elnevezhetjük akár szempillának. Ezzel is meg vagyunk. Most pedig akár egy kicsit nem érdemes mondjuk a száj festésre sok időt pazarolni, hiszen amúgy is most erős lett a lány sminkje, de azért adhatunk neki egy kis színt. Ilyenkor, ha nem akarunk színekkel bánni, érdemes elővenni a Hue, a Color Balance lehetőséget. A Layers panel alján a Create New Filler Adjustment Layer kiválasztva, és itt szerintem csak az ajkakat érdemes ilyenkor nézni. Persze az egész kép megváltozik, de hogy milyen színhatást akarunk elérni, én egy kicsit hidegebbre húzom, egy kicsit a kék irányba eltolom, és egy kicsit a árny részével is. Ez így jó. Szóval létrehoztunk egy réteget itt a Create New Layer lehetőségre kattintva. Most egyszerűen nyomunk egy Ctrl-I-t, vagyis megfordítjuk, és egy fekete maszk mögé rejtjük. Fontos, hogy most az előtér színünk fehér legyen, hiszen fekete maszkra fogunk festeni. Ecsetünkkel normál módban 100%-os átlátszatlansággal maradhat. Beállítjuk az ecset,
méretet, és egyszerűen lefestjük a lányajkát, mondjuk ez egy kicsit erős lett, de demonstrálni teljesen megfelelő. Itt csak kell aggódni, hogyha belemegyünk, vagy kimegyünk az ajkak vonalából. Egyébként itt lehet alkalmazni ugyanúgy a előbbi Photoshop videómban a rúzs hozzáadását és különböző színekkel hozhatunk létre. Ha javítani akarunk, akkor X-et lenyomva az előtér színünk fekete lesz, fekete maszkon, így javíthatunk, eltörölhetjük, ami annyira nem tetszik. Ó, egész jól kisminkeltük. Kicsit lejjebb veszem én a átlátszatlanságot. Teljesen meg vagyok elégedve. Remélem, ti is. Egyébként az elkészített sminken, amire több időt fektettem, így néz ki. Szóval érdemes megnézni, hogy ebből indultunk ki. Ilyen volt a lány, mindenféle bőrlágyítás nélkül, natúran, egy enyhe kis tussal a szemén, és a Photoshop segítségével kisminkeltük, és teljesen új pompájában ragyog. Még egyszer, ilyen volt, és ilyen lett. Ha tetszenek a videóik, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, minél többen. Sziasztok!